és újra itthon. Sorra szállnak le a felejthetetlen győzelem hősei. Korabeli sajtóbeszámolók szerint 10 000-ek várták a magyar válogatottat, amely Londonban 6-3-ra legyőzte az angol válogatottat, és ezzel korábban talán sohasem tapasztalt lelkesedést váltott ki a magyar társadalomból. Találtunk egy fontos tanút, aki a Sebes Gusztáv szövetségi kapitány mellett dolgozó edző, Mándi Gyula kisiskolás családtagjaként, maga is ott állt aznap reggel a játékosok mellett a keleti pályaudvarnál felállított emelvényen. Szomolányi G. István alakja felismerhető a londoni mérkőzést és az utazást dokumentáló diafilm egyik kockáján is. Többen elhatároztuk, hogy nem megyünk iskolába, hanem kimegyünk a csapatnak a fogadására. Állítólag korán érkezett volna a vonat, valamit késett, mert mindenhol megálltak köszöntésre. Mi gyerekek legkülönbözőbb helyekre kiérkeztünk, nagy tömeg volt már. Barostéren próbáltunk mindenhova fölmászni, természetesen a vagányosztálytársaim, azok fölmásztak villanyoszloptól kezdve lehetetlen emelvényekig mindenfelé. Én magam nagy nehezen fölmentem a pódiumra, és akkor fölcsapódott egy fekete függöny, és az akkor érkezési oldalról jöttek ki a játékosok szép sorrendben egy pódiumra. Ez akkor egy 10 éves gyereknek egy óriási élmény volt, hiszen a modern magyar történelemnek ez az egyik legnagyobb sikere volt ez a meccs. A Mándi Gyulának a virágcsokrát, a Csándor Csikar elkérte, mert aztán képzelje, kijött az anyám is, meg a feleségem is, most mind a kettő megsértődik. Most a Mándi egy ilyen kompromisszumkész ember volt, szó nélkül odaadta a csokrot a Csikarnak. A felesége úgy megsértődött, hogy nem engedte kipakolni a cuccokat. Ott volt aznap reggel a keleti pályaudvarnál a hazaérkező főhősök közelében Bozsik József 10 éves kisöccse Bozsik Lajos is, aki arra is emlékszik, miért viselt Puskás Ferenc másfajta kabátot, mint a többiek. Az oka neki, hogy más kabát volt, mert nem tudom pontosan, hogy az edzőpályába ellopták a téli kabátját, és valakitől kapott egy kabátot, balonkabátot, ami tehát novemberben azért, meg decemberben ez hideg van. Valaki kölcsön adta neki, de hát nagy volt, keze nem látszott ki. És a jobb oldalon ott volt egy éppen nem tudott, hogy nagy tinta. Nagyon-nagyon ideges, nagyon ideges. Itt van a kezemben egy korabeli kiadvány, egy Szepesi György által dedikált füzet az évszázad mérkőzése címmel, amelyben szó esik a budapesti fogadtatásról és a keleti pályaudvarnál rögtönzött reggeli ünnepségről is. A díszemelvényt az érkezési oldalnál állították fel, a háttérben látható épület pedig ma is azonosítható, a Kerepesi út túloldalán álló MÁV épület az. Azt láthatjuk, hogy ez nem egyedi eset, hiszen a futballisták sikeres hazatérésének, vagy éppen kudarc utáni hazatérése utáni fogadtatásának is megvannak a hagyományai is Magyarországon. Talán az egyik első híres ilyen eset, amikor a Egyiptomtól elszenvedett 3-0-ás vereség után tért haza a csapat a 24-es olimpiáról, és már akkor dühös tömeg várta a csapatot a budapesti pályaudvaron. De hogyha mondjuk megnézzük azt a diadalutat, ahogy a német válogatott tért haza az 54-es megnyert VB-ről, és mindenhol, ahol áthaladt a vonat, meg kellett állni, mindenhol tömegek voltak. Tehát ez egy természetes reakció. A mai megfelelője általában az, hogy hazajön az aranygép, és akkor a repülőtéren vannak sokan. Úgyhogy az aranycsapat életében is volt több ilyen emlékezetes fogadtatás, leginkább a Helsinki olimpia és itt a 6-3 után, és hát aztán volt egy olyan is, amikor számonkérő dühös tömeg várta volna a csapatot, ha nem szállították volna le a játékosokat Tatánál a vonatról a világbajnoki döntő után. A rendkívül szélsőséges reakció az annak a rendkívüli módon felfokozott várakozásnak volt eredménye, ami a VB-t is jellemezte, meg már az azt megelőző éveket.
azért, hogy érezték a politikai vezetők az ebben rejlő kockázatot, tehát hogy nem csak mindig győzni lehet a futballban, hanem időnként ki is lehet kapni, még az aranycsapatnak is. Azt jelzi az, hogy mondjuk ezeken a nagy tömegrendezvényeken, azon is, ami itt volt ezek szerint december elején a hazatéréskor Londonból, nem a első vonalbeli kommunista politikusok szerepeltek, hanem próbálták a népszerű játékosokkal elmondatni a politikai üzeneteket, konkrétan Puskás Ferenccel, a csapatkapitánnyal. Kristóf István a párt és a kormány nevében üdvözli a győztes csapat tagjait. A csapat nevében Puskás öcsi ígéri, hogy továbbra is becsülettel megállják a helyüket. Köszönjük pártunknak, kormányunknak, népünknek, hogy lehetővé tette számunkra a zavartalan felkészülést életünk eddigi legnagyobb sportfeladatára. Kérjük, bízzanak bennünk továbbra is. Idézi a szepesi füzet Puskás Ferencnek a keleti pályaudvarnál elmondott reggeli beszédét. De vajon milyen volt a csapatkapitány viszonya akkoriban a párthoz, a kormányhoz? Hát afelől ne legyen kétségünk, hogy egy számára megírt beszédet olvasott föl, tehát az egészen biztos, hogy ezek nem az ő szívéből jövő gondolatok voltak, amiket ő vetett papírra, hanem neki el kellett játszani ezt a szerepet, amelyet hát utólag kritizálhatunk esetleg, hogy köszönetet mondott a diktatúrának, de ha egy picit is bele tudjuk képzelni magunkat abba a millióbe, akkor azt kell mondani, hogy ez magától értetődő volt, hogy a csapatkapitány egy ilyen alkalommal elvégzi ezt a rá szabott feladatot. Ez az egyik része a dolognak. A másik része az, hogy ez több szempontból is sántít, az az üzenet, amit elmondattak vele, tehát hogy a rendszernek, a politikai vezetőknek köszöni, hogy a csapat remek körülmények között készülhet és sportolhat, és minden feltétel adott ehhez. Volt benne természetesen igazság, de hogyha kicsit hátrébb lépünk és nagyobb, tágabb perspektívából szemléljük ezt a dolgot, akkor a futballistáknak egyébként olyan nagy előrelépés nem hozott a kommunista fordulat, hiszen itt egy nagyon, azt mondhatjuk, jól működő, virágzó profi futballkultúra épült ki a 20-as, 30-as, 40-es években, és egy csomó kiváltságot elvett a futballistáktól egyébként. Lehet azt mondani, hogy valóban voltak olyan kiváltságaik a futballistáknak és a sportolóknak, amelyekről a hétköznapi ember nem is álmodhatott a diktatúrában. De egyébként a futballsztárok másútt a szabadvilágban azért jóval több olyan kiváltságot élveztek, amiről viszont a kommunista országok sportolói nem álmodhattak. Deák János és Szőcei Sándor Kossuth-díjas stahanovisták dolgozó népünk igaz szeretetét tolmácsolják. És hogy miként jutott el aznap késve az iskolába az első órákat ellógó Mándi rokon? Hát iskolában, amikor az egésznek vége lett, akkor én is a rokonsággal felszállhattam a csapat buszára, és ott kiraktak a Visegrádi utcai jégbüfénél, mert azt hiszem a Margit szigetre mentek. Most nekem még egy élményem kötődik ehhez, hogy abban az időben egy zenei vetélkedő nyertem valami pénzt, amit egyébként sportelőfizetésre szántam, de ajándékba kaptam egy sportelőfizetést, és akkor előfizettem a sportra 53. decemberében, azóta nekem rendszerint a napjaim úgy kezdődnek, hogy a sportot átfutom. Köszönjük néktek, válogatott labdarúgók, ezt a felejthetetlen szép eredményt. Ez jó mulatság, férfi munka volt.